mutassa önöket. Hopp, ez már igazi versenyindítás volt. Zolikám, minden nem egy mellett van, de nagyon profi volt az indítás. Igazából kihívója Móri Zsolti barátunknak. Hopp. Ő is most húz életében először súlypad előtt ezzel a géppel, tehát igazából gyakorlás nélkül indulnak el versenyezni, ami egy külön bátorság. És ez már összejön, én szorítok neked. Nagyon jó. És Szabó Zoli barátunk